Szia, Petra vagyok, és ebben a videóban most magyarul beszélek. És te, aki nézed ezt a videót, magyarul nézed, magyarul hallgatod. Ez azt jelenti, hogy már tudsz magyarul, körülbelül érted, amit mondok, és ha ezt a videót érted, akkor szerintem tudsz magyarul vásárolni, tudsz magyarul beszélni a pincérrel, meg tudod kérdezni a magyar szomszédodat, hogy van, tudsz arról beszélni magyarul, hogy mit csinálsz ma délután, milyen az idő, hova szeretnél utazni, mit szeretsz csinálni a szabadidődben. Nagyon jó. Ha ezekről tudsz beszélni, akkor már sokat tanultál magyarul, és mondhatjuk, hogy körülbelül A2, A2 plusz szinten vagy. Gratulálok, ez nagyon sok munka. De mi történik akkor, ha a magyar barátaiddal szeretnél beszélgetni, és nem csak az időjárásról, hanem komolyabb témákról? Vagy például a napi rutinodról szeretnél beszélni magyarul, de nem csak azt akarod mondani, hogy reggel 7-kor felkelek, hanem arról szeretnél beszélni, hogy a napi rutin hogyan befolyásolja a hangulatunkat, a munkánkat, az életünket. Vagy lehet, hogy az utazásról szeretnél beszélni, de nem csak olyan mondatokat akarsz mondani, hogy már voltam Egyiptomban, de még nem voltam Párizsban, hanem szeretnél beszélni az utazási trendekről, és arról, hogy te mit gondolsz ezekről. A nyelvtanulásnál van egy szint, amikor már elég jól funkcionálunk azon a nyelven. Tudsz magyarul enni, inni, vásárolni, egyszerű dolgokról beszélgetni, de nem tudunk komolyabb dolgokról beszélni. Arról, hogy mit gondolunk, mit érzünk. Nagyon nehéz erről a funkcionális szintről tovább lépni a következő szintre. Miért? Mert itt most nagyon sok új dologra van szükséged, például nagyon-nagyon sok új szót kell tanulnod. Ezt a dolgot gyakran hívják platónak, angolul ez az intermediate plateau, de én jobban szeretem egy nagy lépcsőnek hívni, mert amikor nyelvet tanulsz, akkor ugye lépésről lépésre mész magasabb és magasabb szintre, és akkor ott van ez a nagy lépcső, amit nagyon nehéz meglépni, és persze itt is fejlődik a nyelvtudásod, de lassabban, és ezért nem lehet olyan jól látni és érezni a fejlődést. Ezért sok nyelvtanuló itt nem tanul tovább, hanem annak örül, hogy tud már egy kicsit magyarul beszélni, tud nézni egyszerű videókat, és kész. Ha te mégis szeretnél tovább tanulni magyarul, nézzük, hogy mi fontos a fejlődéshez most ezen a szinten. Ezen a szinten és mindig nagyon fontos a sok input, vagyis olvasni kell sokat, videókat nézni magyarul és podcastokat hallgatni. Nagyon fontos, hogy olyan szövegek, videók és podcastok kellenek, amiket értesz. Tehát nem kell magyar rádiót hallgatni, és nem kell magyar tévét nézni. Keres olyan anyagokat, amiket körülbelül értesz, és tényleg próbálj nagyon sokat olvasni, hallgatni, nézni. De ez sajnos nem elég a nyelvtudáshoz. Ha csak az inputra koncentrálsz, akkor nem fogsz gyorsan fejlődni, és nem sikerül ezen a lépcsőn feljebb menni. Az olvasás, hallgatás, videónézés passzív dolgok, és nagyon fontosak, de ha csak ezeket csinálod, akkor nem fogsz tudni beszélni. Nem fogsz tudni új szavakat aktívan használni. Ha szeretnél felmenni a lépcsőn, akkor új szavakra van szükséged, sok-sok új szóra. Ezért tanulni is kell. Aktívan tanulni. Mit jelent az aktív tanulás? Például az előbb azt mondtam, hogy
új szavakra van szükséged, sok-sok új szóra. Ezt körülbelül értetted, ugye? Oké. Ismered az elemeket, a szavakat, felismered őket, és megérted őket, amikor én mondom, de ha te szeretnéd használni ezt a kifejezést, akkor nem biztos, hogy össze tudod rakni a fejedben. Az aktív tanulás azt jelenti, hogy közelebb megyünk a szöveghez, és keresünk olyan kifejezéseket, amik valamiért érdekesek. Lehet, hogy ez egy új szó, vagy új kifejezés, vagy új nyelvtan, de lehet, hogy nem új, és felismerem, értem, de nem tudnám aktívan használni. Menjünk vissza a példához. Amikor azt mondtam, hogy új szavakra van szükséged, ha ezt a kifejezést közelebbről megnézed, akkor látod, hogy szüksége van valamire. Tehát a szüksége van kifejezés kéri a ra-re végződést. Ez egy nagyon hasznos kifejezés, szeretném aktívan használni, akkor mit csinálok? Leírom ezt a kifejezést, vagy a kezemmel egy papírra, vagy egy applikációba, amit éppen használok. Utána egy kicsit dolgozom ezzel a kifejezéssel. Például írok új kifejezéseket. Szükségem van egy kis pihenésre, több szabadidőre van szükségem, szükségem van egy új magyar kurzusra, nincs szükségem rád, stb. És akkor jöhet még egy kérdés. Miért használjuk a szükségem végződést? Miért van ott az M végződés? És miért használom a te formában azt, hogy szükséged van? Na ez az aktív tanulás, amikor keresel új dolgokat, vagy olyan dolgokat, amiket szeretnél aktívan használni, amik hasznosak, és egy kicsit dolgozol velük. Kérdezel, keresed a miérteket. Ha olvasol valamit, podcastot hallgatsz, vagy videót nézel, mindig próbálj keresni olyan szavakat, vagy kifejezéseket, amiket szeretnél használni, és dolgozz velük egy kicsit, és nézd meg azt, hogy hogyan használják a nyelvet abban a szövegben. Nagyon jó. Így lesznek olyan kifejezések és nyelvhasználati dolgok, amiket ismersz. Igen, de még mindig hiányzik az, hogy hogyan jönnek majd ezek a szavak, amikor beszélni akarsz. Természetesen gyakorolni kell sokat. De fontos, hogy nem a spontán, szabad beszéddel kell kezdeni. Először próbálj meg a komfortzónádban maradni, és biztonságosan használd az új dolgokat. Például írj mondatokat, és ezeket olvasd fel hangosan. A beszédet gyakoroljuk, ugye? Akkor beszélni kell, és a hangos olvasás is beszéd. Következő nagyon hasznos feladat, ha elmondod, hogy miről szólt a szöveg vagy a podcast. És itt használd az új szavakat, a szöveg szavait, és ne a saját szavaidat. És természetesen utána jöhet a szabad beszéd, a spontán beszéd, amikor elmondod a témáról a gondolataidat, a tapasztalataidat. Azt gondolom, hogy ez a 3 lépés segít felmenni a lépcsőn. Sok inputot kapsz, tehát sokat olvasol, hallgatsz, nézel magyarul, aktívan tanulsz ezekből a szövegekből, és utána gyakorlod a beszédet is. Ez mind nagyon jól hangzik, ugye? De hol találok inputot, ami jó, hogyan tanuljak aktívan, és hogyan gyakoroljam a beszédet. Pontosan ezekről szól az új kurzusom. Ha szeretnéd kipróbálni a gyakorlatban azt, amiről itt a videóban beszéltem, akkor ez a kurzus tökéletes lesz neked. Itt segítek abban, hogy hogyan lesz a passzív olvasásból, hallgatásból, videónézésből aktív nyelvtudás. A kurzuson új szókincset tanulsz, és új nyelvtant is, és megmutatom, hogyan tudod ezeket lépésről lépésre használni is.
3 témáról tanulhatsz: a nyelvtanulásról, az utazásról és a napi rutinról. Minden témánál kapsz inputot, segítséget az aktív tanuláshoz, és tanári videókat és audiókat, ahol segítek abban, hogy hogyan tudsz beszélni a témáról. Ez egy komplex kurzus, ami azt jelenti, hogy szövegeket olvasol és hallgatsz, videókat nézel, fejlődik a szókincsed, nyelvtant tanulsz, és gyakorolhatod a beszédet is. A kurzus szintje körülbelül A2 plusz B1, tehát ha ezt a videót megnézted és körülbelül értetted, akkor ez a kurzus pont neked való. Az elmúlt években sok diákkal használtam ezt a módszert, és mindenki nagyon szerette a kurzusokat és programokat, amiket csináltunk, és gyakran hallottam azt, hogy könnyebben tudnak magyarul beszélni, és jobban értik a magyar beszédet. Ha te is szeretnél jobban beszélni magyarul, és szeretnél egy jó módszert arra, hogy hogyan tudsz fejlődni, és hogyan lesz aktív nyelvtudásod, akkor gyere a kurzusra. Mivel a kurzuson önállóan egyedül tanulsz a te ritmusodban, ezért bármikor tudsz csatlakozni. A linket megtalálod a leírásban. Sziasztok!